Még csak ezt hiányozta. Ti is mindig savanyú vagyok. Emiatt a túlméretezett szörnyetek miatt van minden. Emiatt az uborka orr miatt. Mit orr? Ormány. Egy bánatos vöröslő, egy csúcs, egy Kilimandzsáró, egy Popocatépetl, egy Mohenjo-daro. Nem, a Mohenjo-daro az nem hegy, az egy romváros, mindegy. Akkor is ez az ormány. Ez az oka mindennek. Látod? Ahogy a nátha észreveszi, rikoltva felkiált, és egyetlen rohamban boldogabb benterem. Ez kell nekem, ez az én otthonom, rikogat a nátha. És soha többé semmiféle fortéja kiűzni nem lehet. Annyit lakik nálam ez a nátha, hogy akár barátok is lehetnénk, ha nem lenne ilyen kellemetlen alak. Barátok? Barátokat kéne szereztem. Igaziakat. Hogyha talán társaságba járnék, nagyvárosok utcái sétálni emberek forgatagában, mérkőzésen szurkolni barátokkal, megismerni egy gyönyörű, elbűvölő lányt. Meg se vagyod nálok tőlem. Hát élet ez. Gyűjtögetek télire, és rejtegetem a savanyúságom. Jóságos szelint gesztenye, ki van ott? Én vagyok. Kedves Babberci. Tudja a nevem. Figyeltelek téged, és igen, megkedveltelek. Halván panaszod, szeretném, ha ezt elfogadnád tőlem. Hát, Nyisd ki bátran. Köszönöm. Lehet, hogy orvosság van benne, ami örökre elmulasztja a náthámat. Igazad van. Majd épp valami nátha orvosság miatt jelenik meg nekem egy tündér. Talán tele van drága kövekkel. Vagy valami varázskenőcs van benne, amitől szép és daliás leszek. Biztos férges kígyó, amit fölepelem a födelet. Puff, hogy van perci, nincs van perci. Vagy egy kodosz csim van benne, akár csak annak a halásznak a palackjában. Úgy is van. Mivel érdemeltem volna ki éppen én egy tündér jó téteményét. Tündér? Tündér volt egyáltalán? Fehér tüllökben, az igaz? Szép is volt, az is igaz. Ha miért? Szép boszorkányokról még nem hallottál? Igen, mintha lett volna valami furcsa a tekintetében. Valami sandaság. Lehet, hogy nem is tündér volt ez, hanem boszorkány. Vagy a kettőnek a keveréke. Lehet, hogy ez egy boszordér volt. Vagy tünkány. Akkor ezer jaj nekem az ám. Kétszer ekkora náthával, kétszer savanyúban szedhetem télire a szelíd gesztenyét. Na nem. Csak ki ne gyíjjon valahogyan. De hiszen fényesebb lett tőle az erdő. Áradhat fény egy kodosz lélekből. Még a füvek is megfakultak, amikor eltűnt. Eltűnt!
Hát eltűhet így ilyen ugmukfukje, váratlanul egy jóságos lélek. Tünkány volt! Bazardér! Ujjaj, én szerencsétlen. Mit tettem? Jobb is így. Mi tekem holmi szelence? Többet értekem a finom szerint gesztegyebit. Teszed neked, te savanyú két balkezes balsorsos balfék. De gyerünk haza. Köszönöm. Mindjárt más. De hát milyen illetlen is vagyok. Még a nevedet sem tudom. Baltazár a borz. Ez lesz a neved. Képzelek. Talán nem az van kiírva, hogy patika? De az. Akkor meg mit ordítozik, ha aspirint kérek? Csak nem képzeli, hogy egy rima pénteki rimai péntek vacak aspirineket, fejfájás elleni porokat, lásd csillapítókat, lábizzadásgátlókat és popsikerőcsöket árul? Mi azt az tárulna mást egy patikában? Embernek, fia, ez nem a test, ez a lélek patikája. A lelki bajok ellen? Úgy bizony. Tisztelt barátom, mivel ön az első vevőm, bármit vásárol, ingyen kapja. Válasszon. Hogy őszinte legyek, nem pontosan értem, hogy mire lehet gyógyszert kapni az ön patikájában. Bár reménykedem, de reményemet ki sem merem mondani. Mondja csak bátran. Ne talán irigység, gőg? Igen. Nagy képűség, dávaság, káröröm. Kapzsiság, nagyra vágyás, lustaság, torkosság, lelkiresség és mindenféle gonoszság ellen vannak írjaim, balzsamjaim, cseppjeim és pasztilláim. Ez nagyszerű! Ura, bocsásson meg, hogy az imént emeltebb hangot merészeltem megengedni magamnak. Akkor még nem tudhattam, hogy ön egy zseni, az emberiség megmentője. Egyúttal az én megmentőm is. Házártosság ellen is van gyógyszere. Uh-huh. Hú! Tudja,
van egy házártos, irigy, lusta és nagyképű feleségem, egy kicsinyes, kobzsi anyósom, egy torkos tohonya apósom, egy alamuszi nénikém, egy kárőrvendő bácsikám, mindnek kérek, ami jár. Van egy bökkenő. Nem kell ingyen. Engem bár semmi nem akadályoz meg, hogy megmentsem a családomat. A gyógyszert mindenkinek magának kell kérnie a bajára. Különben nem használ. Úgy érti? Úgy. Hát azt várhatja, hogy a feleségem ide jöjjön, és gyógyírt kérjen házsárt és nagykép ellen a saját maga számára. Már miért ne történhetne meg? Mert azt hiszi magáról, hogy jó indulatú, szerény, szorgalmas. Éppen rólam állítja, hogy irigy, lusta, veszekedős és nagyképű vagyok. Szívesen állok rendelkezésére. Kérjen csak akármelyik ellen. Egy szempillantás alatt meggyógyul. Csak nem képzeli, hogy bármelyik is igaz? Nevetséges! De veszekedősnek csak veszekedős. Velem is mindjárt veszekedni kezdett, ahogy belépett. Én? Ember! Maga veszekedett! Legjobb lenne, ha beszedne valamit veszekedőség ellen a híres gyógyszereiből. Maga nagyképű fajankó! Takarodjon innét, mert úgy kivágom, mint a sit! Vagy inkább vegye be mindet! Más úgysem fogja! Ha! Nem mindenki olyan fafejű, mint maga! Vannak itt olyanok, nem is kevesen, akik elismerik a maguk hibáit! Miben segíthetek? A férjem egy lusta disznó. Az anyósom házsártos. A bátyám mindig csal. Az öcsém egy kis árulkodós nyomi. Az én kis Stellám egy picit lusta mostanság. Ha beosztottam, tiszteletlen. A tanárom kegyetlen. A szomszédom irigy. A főnököm zsugori. A postás gonosz. Végem van. Köpöd ki! Ne akart, hogy megfürdesselek? Hát ez... De hiszen ez egy szomszéd! Jó napot! Én Bob Berci vagyok, ott lakom... A legkevésbé sem érdekel, hogy ki vagy és mit akarsz. Ó, sajnálom. Én csak... Sajnálhatod is, ha majd így megzavarsz, miközben a csoda nektáron dolgozom. Csoda nektár? Az! Azért ezt leteszem ide. Hát, remélem, mogorvaságra is jó lesz az a csoda nektár. Ismét egy gyönyörű, az ott kék füst. Aki azzal dicsekedhet, hogy megszólította egy kő. Na
éppen ez az. Valami suskus van ebben. Valami rossz ellen bújt meg benned. Egy boszorkány, egy dzsinn. Ólyan. Mit mondtál? Ólyan. Vett tudomásul, ha egy kő egyszer megszólal, akkor nem... Nem szabad utána örökre elhallgatnia az visszaélés a bizalommal. Bizalom? Miféle bizalom? Itt fekszem évezredek óta, soha senkihez egy kukkot sem szóltam. És amikor végre nagy nehezen rászánom magam, az illető lerosszellemez, leboszorkányoz, legyinnez. Ez neked bizalom? Igaz. Ne haragudj. Mondd meg, mit szeretnél? Elég nehéz vagy. Ugyan? Még hogy nehéz. Láttál volna 1 millió évvel ezelőtt. Hatalmas voltam és méltóság teljes. Század magaddal sem tudtál volna megmozdítani. És mitől fogytál le ennyire? Lebegtem, izzottam, lávaként zúdultam. Szálltam, robogtam kőgörgetegekben. Egyáltalán nagyon szép ifjúságom volt. De most már 1 millió éve csak kopok, fogyok, porlok. 5000 évvel ezelőtt még faraghattak volna belőlem egy óriási oszlopot. Hirdethettem volna a hősök emlékét. 2000 éve még odaillettem volna egy bevehetetlen vár legerősebb bástyájának ormára. 1000 éve is mi minden lehetett volna belőlem. Most meg, nézd rá, siralmas. De talán nálad meglelem a helyem. Szeretném, ha találnál nekem valami elfoglaltságot. De, hát... Majd... Bocsánat. Azok mik? Virágok. Nézzük, miként tehetlek hasznossá. Már megvan. Valóban? Virág szeretnék lenni. Megkergültél? Hogy képzeled? Nem látod, hogy a virágok puha, könnyed, színes szirmokból, törékeny porzókból, kecses bibékből vannak? Nedvkering bennük. Élnek. Igen. És én virág akarok lenni. Bolond vagy. Mégis hogy? Hogy? Egy próbát megér. Most meg hová mégy? Tanácsért! Ki mer zavarni? Épp dolgoznék! Már megint te? Elnézést. Szétverted a kerítésem! Csak, ne haragudj, csak megpróbáltam. Szóval egy kő... Kő, azt látom. Én itt az emberiség érdekében éjt-nappal látére gürcölök, te meg szobrászt játszol a kapumon! Kő! Menj, gyakorolj máshol! Szépen vagyunk, mondhatom. Csak úgy itthat szó nélkül ennyi időre. Jól tűröd a fájdalmat? Mi az? Napszúrást kaptál? Ha virág akarsz lenni, jól kell tűrnöd. Bármit, ha virág lehetek. Azt mondtad, bírod? Könnyen beszélsz. Az meg, az meg.
vágy! Na, még egy picit. Életem legborzasztóbb, legfájdalmasabb, leg... Ó, ez én volnék. De hiszen ez csodálatos. Virág lettem. Köszönöm. Nagyon szívesen. Szótlan vagy. Mind elhervadtak. A virágok? És? Ez az élet rendje. A lényeg, hogy te ugyanúgy pompázol. Berci. Én is szeretnék elhervadni. Talán az volna a legjobb, ha fognám a kalapácsot és összetörnélek. Talán. Ezer év is kell majd hozzá, amíg egyetlen porszem leszel, de akkor majd talán igazi virág is lehet belőled. Indulnod kéne. Megfázol. Égve.